Csengő Zoltán vagyok, mesterségem a szex. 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 Igazgató vagyok, az úr. Vacsora csata? Rendben. Mit várok az estétől? Kaját, piát, pinát. Sámán vagyok, igazi sámán. Halló? Halló, jó napot kívánok! Pene vagyok. Szeretném megtudni az egészségszintemet. Mentel 3-as. Vendégemet az alábbi nyalánkságokkal fogom várni. Répával megtűzdelt, padlizsánkrémben átforgatott, gomolyasajttal meg spékelt, kacsamelfilé rántva, legalábbis ez lett volna a terv. Na de, keresztül húzta a számításom egy, hogy is mondjam, a gyengébbik nem, egy jeles képviselője, egy szőkehajú démon, mondhatni ciklon, egy ciklon, anticiklonként csapott le rám az, ahogy a kizsákmányon kiforgatott a vagyonomból. Jaj, végre megjöttetek! Gyertek Hoztam te! neked szépségszektet, Uram Isten! és fenpiras pinát. Azt a hihetetlen, pont erre vágytam. Az életem a versenysport, meg a verseny, meg a sport. Általában próbálok 110%-ot adni, de hát úgy nagyon gyorsan mennek a körök, ezt majd a videóról kielemezzük később. Hello. Hát igen, a pizzás. Ugye kérdés, hogy miért 1000 forintért? Hát igen, megrendeztem neki a legénybúcsúját, igen jó kis csillagcsicsirik kis gádzsikkal, és úgy gondolta, hogy viszonozza a szívességemet. Nagyon örülök, hogy eljöttetek, barátaim, remélem ízleni fog a kaja, meg a pia, amivel van egy produkció, de most akkor ígyunk, aztán együnk! Na ez jó volt! Együnk! Várjatok! Az ételáldás egyfajta ökobioezó meditáció. Hát amikor a sámánnal megáldottuk az ételt, akkor úgy otthon éreztem magam, mert az olyan versenyes volt, meg sportos, meg ilyen versenysportos. Próbáltam ott is a 110%-ot adni, megpróbáltam megelőzni Csengő Zoltán, de jól taktikázott, ő is próbálta a 110%-ot, de nekem jobban ment a 110%, de a bankigazgató urat azért nem mertem megelőzni, mert őt azért tiszteljük. Hát akkor jó étvágyat mindenkinek! Milyen szes? Próbáltam jól rajtolni az étkezésnél, de a kockázászó egy kicsit késett, így elcsúsztam vele. Hát igen. Szposztia Hercegó Milánban tanultam egy édes kis bányász törpétől. Oda jött hozzám az, hogy mutat nekem egy trükköt. Na mondom, mit tudsz, kis szűcs? Na, kikér! Önheted? Na, valaki, gyere, dolgozzon vele!
ömlős lett. Nagyon ömlös. Komolyan? Hát persze, direkt a szódabikarbonát tettem bele. Hallod? A Bifidus Essence Hallod? Hát igazza. Fanta van. Hogy a viharban lenne? Cicám, gyere a gazdihoz! Persze, de nem nekem, az igazgató úrnak. A pincér, aki kiszolgált, nagyon kedves volt. Az nem is olyan jó. Ugye? Hát, kösz szépen, kikérdezett. Te Sámán, mit gondolsz arról? Vajon a kis részek kiteszik az egészet? Most a sem tudja megmondani. Vajon a közelség, az távolságban hogy manifestálódik? Őszintén szólva a többiek nem vettek eléggé komolyan, úgy érzem, de egyszer szerintem ők is elérnek a tudatosság ezen szintjére. Ezen töprengtem ma is, mikor egyik, hát hogy mondjam, ismerősömmel. Egymás közben nem mindig beszélni. Ez igaz, ez igaz. Viszont újra haja? Észrevettem. Vagy a viharra vettem. Látom, Félelmetesen csinos vagy. Jaj. látom, most kell ide egy jó poén. Mi az fehér és megzavar evés közben? Nem tudom. Lavina. Bazd meg, hogy ilyen. Szerintem a szexepilem a humorom. Én egy világ mondott ő. Ez jár valami pénzutalom is. Pénz, mindig csak a pénz. Neked is csak a pénz. Hát neked is az kéne, hogy elnézem. Hát szerintem ez pont jó. Pont jó arra, hogy kidobom. Miről beszélsz? Nem kell? Mit csinálsz? Engedd meg! Mit? Be fogom enni. A tiéd! Magadban! Menjél! Én csináltam neked! Menjél! Le vagy szarva! Hozzád sem megyek jövőre! Elmondom a szerződést. Menjél! Menjél kifele! Arra menjél! Menjél! Nők, Tipikus nők. férfiak és nők, örök transzcendens misztikum. A múltkor is ott volt az a ügylet. Igen. Ügylet. Én is tudom, hogy nem. Mondd. Na, szerintem azt máshogy kellett volna kezelnünk. Mert nem így. Beszélsz, még mindig nem jössz vissza. Sámánkám, visszavarázsban. It makes my past and future painfully clear. To hear you now, to see you now, I can look outside myself. Now I must examine my Milyenek voltak a vendégek? Rendesek. Összességében úgy érzem, hogy ez az este szar volt. Összességében jól éreztem magam, bár hiányoltam a csapatból a versenyszámomat. Elvárásaim kétharmada teljesült. Kaptam kaját, kaptam piát, nem kaptam pinát. Az estét 3,14 ponttal értékelném.